A mikroműanyagok apró részecskék, amelyek mérete kisebb, mint 5 mm, és gyakran leválnak a csomagolásokról. A mikroműanyagok zacskókról, palackokról és akár szőnyegekről és ruházatról is leválhatnak. Az elmúlt 50 évben a műanyag használata soha nem volt még ilyen nagymértékű társadalmunkban. A legújabb kutatások már kimutatták, hogy ezek a műanyagok a vérben és szövetekben, például az agyban, a tüdőben és az artériákban is jelen vannak. Döbbenetesen hangzik, de a mikroműanyagok hozzájárulhatnak a szervezetben a gyulladáshoz, mivel felboríthatják a hormonháztartást, és felhalmozódhatnak a szervek lágy szöveteiben. Jó hír, hogy friss tanulmányok szerint vannak természetes módszerek és lehetőségek ezek kiürítésére a szervezetből. Most 12 hatékony módszert fogunk bemutatni, amelyek segíthetnek eltávolítani a mikroműanyagokat a szervezetedből. Első, glutamin. A legtöbb mikroműanyag akkor jut be a szervezetbe, amikor eszünk vagy iszunk. Mivel nagyon aprók, így be tudnak szivárogni az emésztőfal szűk rétegein, és bekerülhetnek a véráramba, majd felhalmozódhatnak a szervekben, különösen az agyban. A glutamin azonban az egyik legjobb tápanyag a bélnyálka hártyájának megerősítésére, mivel képes csökkenteni a mikroműanyagok és az örökvegyi anyagok felszívódását. Egyszerű íztelen porformában keverheted vízbe, de gazdag forrásai közé tartozik a csontleves, a kollagénpeptidek és a legelőn nevelt marhahúsok. Második, oldható rostok alkalmazása. Egy nemrég készült tanulmány szerint az emberi székletminták 94%-ában találtak mikroműanyagokat. Ezért nagyon fontos, hogy segítsük a szervezetünket ezek kiürítésében. Amikor oldható, fermentálható rostokat fogyasztunk, azok kötődnek az epéhez a bélben, és egy gélszerű hálót képeznek, amely valójában fogságba ejti a mikroműanyagokat, így biztonságosan át tudnak haladni a szervezeten anélkül, hogy felszívódnának. Az elmondottak alapján mindenképpen fontos, hogy rendszeresen fogyasz olyan oldható rostokban gazdag élelmiszereket, mint a csiamag, sárgarépa, savanyú káposzta vagy kurkuma. Harmadik, megfelelő hidratáció. A veséid nap mint nap keményen dolgoznak, hogy szűrjék a méreganyagokat és a hulladékokat a vérből, beleértve a mikroműanyagokat és a műanyagokból származó vegyi anyagokat, például BPA-t. De ha nem iszol elég vizet, a veséid nem tudják hatékonyan ellátni ezt a feladatot, és a hulladék felhalmozódhat a szervezetben. A megfelelő hidratáltság növeli a vesék szűrő képességét, így több mikroműanyagot és szennyező anyagot tudsz kiüríteni a vizelettel. Célozd meg, hogy naponta legalább 2 liter tiszta vizet fogyasz, lehetőleg rozsdamentes vagy üvegpalackból a műanyag helyett. Negyedik, nyirokrendszer karbantartása. A nyirokrendszer egy másik olyan mechanizmus, amely segít a szervezetnek a hulladék és apró részecskék eltávolításában a szövetekből. De csak akkor működik, ha aktiválod a mozgással. A séta étkezések után a legjobb módja annak, hogy pumpáld a nyirokfolyadékot, mivel minden lépés szorítja felfelé a folyadékot a lábakban. A mély légző gyakorlatok is természetes pumpaként funkcionálhatnak a nyirok keringtetésének. Nem utolsó sorban a gyengéd, napi nyújtó gyakorlatok vagy jógapózok is serkentik a nyirokcsomókat, különösen a csavarások és a csípőmozgások. További jó ötlet lehet még a hideg zuhany alkalmazása, amely nem csak a nyirokrendszer karbantartásában lehet segítségünkre, de általánosságban is hozzájárulhat jólétünk megőrzéséhez. Ötödik, növeld a kén bevitelét. A mikroműanyagok és néhány műanyagból származó vegyi anyag, mint például BPA, ftalátok, PFA-k, zsírszerű toxinokként viselkednek a szervezetben. A máj fontos feladata, hogy ezeket biztonságos vízoldható részecskékké alakítsa, így távozhatnak a szervezetből vizelettel vagy epeúton a széklettel. Ezt nevezik a második detoxifikációs fázisnak. Az egyik legjobb dolog, amit tehetsz, hogy növeled a kénben gazdag ételek fogyasztását, mint például a fokhagyma, hagyma, póréhagyma, tojás, brokkolicsírák, káposzta és egyéb keresztes virágú zöldségek. A kén segít a glutathion képződésében, ami a szervezet fő antioxidánsa, és segít eltávolítani a méreganyagokat, valamint csökkenti a gyulladást a bélben, így valószínűleg blokkolva a mikroműanyagok felszívódását is. Hatodik, mély alvás. Friss adatok szerint a mikroműanyagok akár 30-szor nagyobb mennyiségben halmozódhatnak fel az agyban, mint a májban vagy a veségben.
Ezek a koncentrációk az agyban az elmúlt 8 évben több mint 50%-kal nőttek. Azonban az agyban van egy beépített tisztítórendszer, amit glimfatikus rendszernek hívnak, és ez segít az agynak a méreganyagok, törmelékek és mikroműanyag részecskék elvezetésében. Ennek aktiválásához legalább 7-9 órányi, magas minőségű, zavartalan alvásra van szükség minden este. Röviden, próbálj meg korábban lefeküdni, sötét és hűvös szobát válasz alvásaidhoz, és gyakorolj lefekvés előtt relaxációs technikákat. 7. Aktiváld az autofágiát. Bizonyos műanyagokban található vegyi anyagokat örök vegyi anyagoknak neveznek, mert akár 2 évig is eltarthat, míg kiürülnek a szervezetből. Azonban ezt felgyorsíthatod az autofágia folyamatának aktiválásával, ami a sejtek saját, régi fehérjék és szennyező anyagok újrahasznosítását végző folyamata. A legjobb módszer ennek aktiválására, ha legalább 18 órán keresztül kihagyod az étkezést, hetente egyszer vagy kétszer. Az egyszerű szénhidrátok és keményítők csökkentése szintén növeli az autofágia hatékonyságát, akárcsak a zöld tea, kurkuma és a bogyós gyümölcsök rendszeres fogyasztása. 8. Bétaglükánok. Egy másik oldható rostfajta a bétaglükán, amiről a legfrissebb megfigyelések kimutatták, hogy növeli az örök vegyi anyagok és más szennyeződések kiválasztását a szervezetből. Természetes forrásai közé tartoznak a sítake vagy reisi gombafélék. Néhányan zabot is fogyasztanak bétaglükán tartalma miatt, azonban a gombák jobb választások lehetnek erre a célra. 9. Izzadd ki magad. Tanulmányok szerint a BPA és nehézfémek megtalálhatók az emberi izzadságban, de nem voltak jelen a vizeletben. Ez azt jelenti, hogy az izzadás másik méreganyag kiválasztó út, amit a szervezet használ. Ezek alapján mindenképpen ajánljuk a meleg fürdőket, a rendszeres testmozgást vagy szaunázást, akár infravörös, akár hagyományos. Ne feledd, hogy a szervezeted jelentős sómennyiségtől szabadulhat meg a folyamat során, így mindenképpen tanácsos pótolnod, többek között jó választás lehet a Himalája só. 10. A mikrobiomot támogatása. Korai kutatások szerint egyes bélbaktériumok természetesen képesek lebontani bizonyos műanyagokat, például polisztirolt vagy polietilént, amelyek a szervezetben halmozódhatnak fel. A stressz, az antibiotikumok, az alkohol és a rossz étkezés azonban egyensúlyhiányt okozhatnak a bélflórában. A mikrobiom támogatásához használj széles spektrumú probiotikumot, vagy fogyassz sok természetes probiotikumot fermentált ételekből, például savanyú káposztából, kimcsiből, kefírből, valamint nyers bogyós gyümölcsökből és zöldségekből. 11. Nézz körül a konyhádban. Bár a mikroműanyagok szinte mindenhol jelen vannak, sokukat a konyhádban is megtalálod. Javaslom, hogy válts üvegtároló edényekre, használj fából készült vágódeszkákat a műanyag helyett, és kerüld a teflon bevonatú edényeket. Ne melegíts műanyag dobozokban ételt a mikróban, beleértve a műanyag fedőket is, mert azok kémiai anyagokat bocsáthatnak ki. A cél az, hogy csökkentsd a mikroműanyag bevitelt, így a szervezeted több lehetőséget kap a már felhalmozódott anyagok tisztítására. Ha szeretnéd, akkor használj otthoni vízszűrőket, amelyek a vízvezetékre csatlakoznak, vagy forrald fel a vizet, majd szűrd át egy műanyagmentes kávéfilteren, hogy eltávolítsd a káros részecskéket. Emellett válasz műanyagmentes teafiltereket, kávéfiltereket és mosogatógép tablettákat, valamint használj üvegpalackokat, amennyire csak lehetőséged engedi. 12. Szelektálj otthonodban. Mivel a mikroműanyagokat a bőrön keresztül is felvehetjük, érdemes elkerülni a nylon, polieszter, akril vagy elasztán anyagból készült ruházatot. Inkább válasz természetes anyagokat, mint a pamut, len vagy gyapjú. Cseréld le a műanyag fogkeféket bambusz fogkefékre. Használj HEPA szűrőket otthon, amelyek a port, polleneket, nedvességet és mikroműanyagokat is kiszűrik a levegőből. A hölgyek számára javasoljuk, hogy válasszanak 100%-os organikus pamut tamponokat és higiéniai termékeket, mivel a műanyag hormonhatású lehet, és befolyásolhatja a hormonháztartást ezen érzékeny területeken. Te mennyire figyelsz oda a mikroműanyagok elkerülésére? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tanulságosnak találtad videónkat, úgy oszd meg barátaid között is, legyél csatornatag, és lájkolj minket. Köszönjük megtekintésed, jó egészséget kívánunk!